Sziasztok! A mai videóban megnézzük ezt a LEGO Star Wars ARC 170-es Starfighter-t. 9 pluszos, 75402 a kódja, és 497 darabos. Kapunk hozzá 4 darab remek minifigurát, amelyek teljesen újak ehhez a készlethez. Nézzük meg is a dobozt. Rögtön látható, hogy egy teljesen új dizájnt kapott, amely egy szerintem nagyon jól kidolgozott dizájn lett. Láthatjuk a hajót éppen egy csata jelenetben van, és hogyha jól megnézitek, látható egy easter egg is, illetve talán egy jövőképnek mondanám, ott a jobb alsó sarokban minifigurák fölött látható Plo Koonnak a Starfighter-e. Ugyebár a pletykák már arról szólnak, hogy idén, azaz 2025-ben érkezni fog Plo Koonnak a Starfighter-e, viszont én hallottam, vagy hát hogy láttam olyat is, hogy Microfighter kiadásban fog érkezni, erre majd később fény derül, meg fogjuk nyilván látni. Látható, hogy ez a hajó a Clone Wars sorozathoz kapcsolódik, itt van a doboznak a bal alsó alján. Látható a doboz tetején egy klónpilóta, ottból még hozzá, illetve a doboznak a hátulján látható egy igencsak jól kidolgozott dizájn, úgy szintén 2 darab játszhatósági funkcióval, illetve egy kis bemutatással az űrhajóról hátulról. Szerintem nagyon király, ugye, hogy benn parkol a űrhajónak a hangárjában. Szerintem ez egy nagyon jól kinéző doboznak sikerült, nagyon fasza, nagyon tetszik nekem. Úgyhogy térjünk is át a összeszerelésre, illetve a füzetre. Kapunk egyetlen egy darab füzetet hozzá, illetve egy matricaívet. Maga a füzet nem hosszú, 130 oldalas, egy olyan 1,5-2 órát össze lehet szerelni ezt a hajót, én úgy érzem. Ugye az első zacskóból nagyjából ugye az alapvázat kellett összeépíteni. A második zacskóból jött a 2 hátsó pilótaülés, illetve a törzsön egy továbbfejlesztés, és illetve a harmadik zacskóból lett teljesen kész a törzse a hajónknak, a hajtóművekkel, és a negyedik zacskóba kerültek rá a szárnyak, amik egészen sok meglepetést tartalmaznak. Viszont itt most egyből el is mondanám az első negatívumot, ami szerintem negatívum, hogy egy játékkészlethez nagyon-nagyon drága ez a készlet, tehát elég borsos ára van, 28.990 forintba kerül jelenleg a LEGO oldalán ez a hajó, ami hát azért valljuk be őszintén elég borsos ár ehhez a készlethez. Viszont ahogy összeépítettem a hajót, engem meglepett, hogy a doboz méretéhez képest mekkora méretekkel rendelkezik ez a gép, tehát egészen lenyűgöző, hogy milyen nagyra sikerült, annak ellenére, hogy ez tényleg egy eléggé, tehát hogy a dobozából nem erre számítottam, hogy egy ekkora készletet fogunk kapni. És kapunk hozzá, mint mondtam, 4 darab teljesen új minifigurát, amik teljesen izgalmasak, szerintem nagyon jó. Úgyhogy térjünk is át a minifigurákra. Az első minifiguránk a klónpilóta ottból, ugyebár láthattuk a Clone Wars sorozatban többször, illetve azt hiszem, hogy a szitek bosszújában is találkoztunk vele az elején. Ugye ő egy parancsnok klón, és ha jól tudom, akkor a Plo Koon, tehát a 66-os parancs után a Plo Koon lelövésében is szerepet játszott. Nagyon jól néz ki a sisakja, nagyon remek minifigura, tehát igazából maga a 3 klónkatonának a torzója, a karja, illetve a lába teljesen megegyezik. A fejük ugyanaz a Clone Pilot, tehát hogy egyfajta arckifejezésük van, csak a sisakjaikban különböznek ezek a minifigurák, ennek ellenére nagyon jól néznek ki. Tehát láthatjátok, hogy itt van oldból, neki olyan feketés printelés kapott a sisakján, nagyon szépen kidolgoztak, nagyon látszik, hogy nagyon sokat dolgoztak ezekkel a sisakokkal. Aztán itt van nekünk a második minifiguránk, Clone Pilot Jack, őt is láthattuk többször a sorozatban, tehát a Clone Wars sorozatban, illetve ő volt az, aki ugye a 66-os parancsot megkapta, és utána ő lőtte le Plo Koont. Neki ilyen kékes mintázat van a sisakjának is, nagyon szépen remekül ki van dolgozva a sisakja, nagyon-nagyon szépen megcsinálták ezt a sisakot is, nekem nagyon tetszenek ezek a sisakok, annak ellenére, hogy tényleg a 3 klón pilótánknak a torzója teljesen megegyezik, viszont látható azon is, hogy milyen szépen rápintelték a torzójára ezeket a légzőcsöveket és egyéb kiegészítő elemeket, nagyon szépen meg vannak csinálva ezek a minifigurák. Aztán a harmadik minifiguránk egy sima
klónpilóta, őt nem nevesítették meg, viszont ennek ellenére őt is remekül kidolgozták, mármint a sisakját. Nézzétek meg, ez is nagyon szép festéseket kapott, mint elő, mint hátul, oldalról nagyon-nagyon szépen néz ki. Aztán itt van nekünk a negyedik, egy Astromech droid, R4P44 a neve vagy kódja. Ez is egy teljesen új minifigura. Látható, hogy azért az R2-D2-nak az alapfestését vették át egy kicsit átszínezve, tehát hogy nagyon hasonlít rá. Hátulról sajnos semmilyen printelése nincs ennek a droidnak, viszont ebben is az a különleges, hogy ha jó, utána olvastam, és elméletileg ez az Astromech droid is ugyanúgy a 66-os parancs után szerepet játszott, vagy abban a hajóban volt, amiben lelőtték Plo Koon mestert. Áttérhetünk a hajóra. Maga a hajó szerintem remekül néz ki. Kezdjük is rögtön az orránál. Magát az orrát nagyon szépen kidolgozták, nagyon jól néz ki ez az ívelt első része az orrán. Ugye ide kellett rögtön egy matricát ragasszunk, egy ilyen díszítő matricát az orrára neki fölülre. És tényleg nézzétek meg, hogy egészen jó a technikát alkalmazott a Lego összesépítése során, tehát hogy a megtervezése során, mert tényleg nagyon jól néz ki a hajónak a formája, úgyhogy én meg maximálisan elégedett vagyok vele. Láthatjátok, a piros, a fehér és ez a lime-zöld szín játszik főként a hajón, illetve a szürke minimálisan, tehát tényleg nagyon király. Akkor kezdjük is az első klónpilótának az ülésével. Itt szerintem ezzel nagyon sokat foglalkoztak, nagyon jól néz ki ez a homokbarna szín összeállítás így az ülésnek. Bár ami nem tetszik, hogy ugye behelyezzük a minifigurát, és ott van az a lábtartó rész, és amögé került a printelt vezérlőpanel. Szerintem ez egy kicsit olyan bután néz ki, viszont gondolom nem tudták másképpen megoldani. Illetve felhoznám most akkor rögtön a legfőbb negatívumát az egész hajónak, és ami nem más, mint a matricák ezekre az üvegekre. Borzasztó nehéz felragasztani, és borzasztóan nem lehet normálisan megcsinálni, úgyhogy ne látszódjon, hogy ez egy matrica, illetve a fehér részek, ugye ezek a keretek, amik vannak az üvegen, ezek teljesen elütnek ugye a gépnek a fehér színétől. Én nem értem, hogy egy ilyen drága készlethez egyrészt miért kellett matricázni, illetve ha már matricázni kellett, akkor miért nem tudják normálisan megcsinálni a matricákat. Egyszerűen nem tudtam úgy felragasztani, hogy nem maradjon alatt a légbuborék, vagy szösz, vagy bármi. Viszont akkor haladjunk is tovább. Itt vannak a hajtóműveink, egészen szépen megcsinálták a hajtóműveket, tök jól néznek ki, hogy ezekkel a görkorcsó elemekkel rakták oda az elejére ezeket a díszeket, úgymond, vagy légterelőt, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Utána, ahogy haladunk fölfele tovább, itt a következő klónpilótánknak az ülése, ahol ugyanúgy fel tudjuk hajtani az üveget, és be tudjuk rakni a pilótánkat, itt is viszonylag dolgoztak rajta, ez már ugye annyira nem néz ki jól ez a beülő, viszont itt is kapott egy printelt elemet, ami hát szerintem nem a megfelelő választás volt ez a kezelőpanel ehhez a hajóhoz, de biztos volt oka, hogy amiért ezt csinálták. Kapunk 2 darab kék színű ilyen szlópot, és ez is valami célt szolgál ugye a hajó vezetésében. Rögtön itt az oldalon láthatunk még egy matricát a hajónak, ilyen díszítő matricákat, és hogy ugye a 2 üveg között tudjuk az Astromech droidunkat behelyezni, de csak akkor, hogyha mind a 2 üveg fölnyitott állásban van. Így hát el is érkeztünk a hátsó lövész álláshoz, mert ugyebár onnan a pilótánkat oda beültetjük, ugye azt célt szolgál, hogy ő irányítja a hátsó lézereket, tehát a védekező fegyvereket a hajónak. Ide sajnos nem kaptunk semmilyen vezetőpanelt, sem karokat, semmit, amit én azért őszintén hiányolok, szerintem biztos meg lehetett volna oldani, vagy akkor legalább raktak volna matricát ide ezekre a tájlokra. Ugyanúgy ez a probléma itt is az üvegekkel, sajnos matrica nem sikerült túl jól felragasztani. Hát a hajónknak a legvégében kapunk még 2 darab ilyen díszítő matricát, illetve itt találjuk a hajónak a védekező ágyúit, amik teljesen jók, az alsót minden irányba tudjuk mozgatni, lefele, oldalra, jobbra-balra, mindenfele, illetve én úgy tudom, hogy ez a 2 ágyú, ez egyszerre kellene mozogjon. Tehát itt ez
technikailag lehetetlen, illetve mert hogy a berakott gömbcsukló jobb és bal irányban nem annyira tud elmozdulni, csak fölfele. Tehát így a két ágyúnak az egyszerű mozgását azt itt ki is zárhatjuk. Én ezt egy kicsit negatívumnak érzem, ezt is lehet, hogy meg tudták volna oldani egy kicsit másképp, de gondolom a hajó stabilitásához kellett az, hogy ezt így rakták. Viszont, hogyha kiállítjátok ezt a darabot, és így beállítjátok úgy, hogy mind a kettő egyfelé nézem, szerintem jól néz ki. És át is térhetünk a hajtóművekre. Szerintem a hajtóművekkel nagyon sokat dolgoztak. Egészen jól néznek ki a hajtóműveink elől is, hátulról is. Ide lett beleépítve egy játékfunkció, egy ilyen kis technik dologgal, hogy ugye ha alul meg áttoljuk ezt a technik liftarmot, akkor ugye ki tudjuk nyitni a hajónak a szárnyait. Úgyhogy térjünk is át a szárnyokra, ha már itt tartunk. Igazából néztem azt, hogy a szárnyak alatt ugye erre a Modified Tie-ra miért kellett matricát rakni. Tehát, hogy mi ennek az oka, tehát, hogy miért olyan fontos kidolgozás ez a hajón. Egy kicsit utána olvastam, és ugye amikor a hajó támadó állásban van, és itt szétnyitja a szárnyat, azért nyitja szét, hogy a hajtóművek és a fegyverzet kapjon levegőt, tehát hűtést, és gondolom ezt akarták itt szimbolizálni a matricákkal is, hogy ez egy ilyen hűtő berendezés van ott rajta. A kis szárnyaknak a végén kapjuk ezeket a printelt elemeket, illetve matricázni is kellett logót a szárnyokra. Egyébként ugyanez megtalálható alul is, egy az egyben, ugyanaz a szárnyrész. Tehát, hogy ugyanúgy van kialakítva szárnyra. Kaptunk két darab kicsit tájt, ilyen lime színűt, szerintem hozzádob azért a hajónak a kinézetéhez, illetve láthatjátok, hogy a szárnyak meg vannak ez a fehér és, tehát hogy a nagy főszárnyak fehér és piros színekben játszik. Ugye a szárnyak végére rákerült a fegyverzet, ugye ide kapjuk ugye a kilövőnket is, teljesen jó, hogy igazából a fegyverekhez rakták a kilövőinket is. Amúgy nagyon jól néz ki a fegyverzet, szerintem egészen jól megoldották, és egyébként ha letesszük a hajót, ugye akkor a fegyvereken nyugszik maga a gép, tehát azt tartja a szárnyait. Térjünk át a hajónak az aljára. Itt ismét egy olyan dolog, negatívum, nem is tudom, hogy mondjam, amit nem értek, hogy tehát az egész olyan kocka lett. Tehát, hogy nem kerekítették le, hagytak benne egy ilyen kis beugrót, igazából ezt nem értem, hogy ezt miért így csinálták meg. Szerintem ezt is meg tudták volna normálisan oldani. Vagy nem akarták, vagy pedig stabilitási szerepe van, nem tudom. Ettől függetlenül maga a hajó tényleg nagyon jól néz ki. És hogyha kicsit beszélünk még a hajóról, egyébként ez volt az X-szárnyúaknak, hogyha jól tudom, tehát, hogy ez volt ebből fejlődött tovább az X-szárnyú, hogyha értitek, amit akarok mondani, hogy ezekből lettek később továbbfejlesztve az X-szárnyú vadászgépek. Egyébként ezt a hajót a háborúk során nagyon sok mindenre használták. Ez nem véletlenül az egyik kedvenc hajóm, tényleg nagyon jól néz ki, és már nagyon régóta várt készlet. Sajnos az előző kettő, ugye ez a harmadik generációja már ennek a ARC 170-nek, az előző kettő horror árban van, tehát hogy kb. Számomra esélytelen a beszerzése jelen pillanatban. Úgyhogy nagyon örültem, mikor megtudtam, hogy ezt ki fogják adni. Amit még szerettem volna mondani, hogy vannak a felhasználási módjai. Tehát ezt használták felderítésre, ez vadász is volt egyben, illetve bizonyos esetekben tudtak vele bombázni is. Úgyhogy remek kis készlet, remek kis gép. A filmben is, ugye láthattuk ezt a gépet már a Szitek bosszújában először, utána a sorozatban is több alkalommal, tehát hogy tényleg egy nagyon ikonikus darabról beszélünk. Mindenképpen, aki klónsereget épít otthon, és szeretne egy klónsereget összegyűjteni, annak ajánlatos ezt a hajót beszerezni. Úgyhogy srácok, köszönöm szépen, hogy megtekintettétek a videót, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok lájkot, kövessetek TikTokon, Instagramon is, és nyomjátok meg a csengőt, hogy ne maradjatok le az új tartalmakról. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!